Sziasztok, Diviánszky Imre vagyok Szombathelyről, a Skelt kategóriában indulok, 30-39 éves korosztályban, és a Test 3-at fogom most bemutatni. Itt van az 50 centis dobozunk, a 10 kilós kézisúlyzó, illetve kimértük az 5 méteres távot. Jó, egy pillanat, bemérjük a dobozt is. Meg vagy? Csak a helyzetét Hét, 8, 9, 10. Gyere, nyomjad. Gyere. Nyugodtan zárj mellé, ha fárad a lábad. Nem lesz semmi vakos. És jöhetsz vissza, ott nem pihen sokat, gyere. Gyere csak. Gyere. Mert a tisztelés. Menjen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Menjen, kezd el. Kezd. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
9, még egy, gyere. 21, ez nem hogy el. 5, 4, 3, 2, 1, már. Kezd el. Orrodom. Menjen, Imi, menjen, majd közben. Regenerált. Menjen. Jó. Svéd vissza, gyerünk. Gyere. Nyugodtan menni, zárhatsz, akkor is piac. Kicsit. Hogy. Ja, pont jól jött És is. mehet a has, gyerünk. Nem. Egy, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 8, 9, 10. Ezt tartod, akkor belekezdhetsz a hetedikbe. Ugrál, gyerünk. Nem. Egy. 2. 3. 4. 8. Most ne essen szét, gyere. 9. Tartod. Jön a 10. Hát egy ugyanilyen mellét választ. Menjen. Gyere, nagyon jó, sőt. Gyere, nyomod. Hogy? Ugyan, nagyon előtte. Menjen, az a pihenőrész. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, és a 10. 5, 4, 3, 2, 1. Kezded az ötödiket. Jó, jön a ötödik. 3, 2, 1. Kezd el. 1. Nagyon jó. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Gyere, nyomod. 8. 9. Még egy kell. És a 10. Jó. Nyugodtan menjünk. Lehet egy 10 másodperc regeneráció. 3, 2, 1. Menjen, 8 percnél van. Próbálj meg az orrodat. Hogy? És jössz vissza. Gyere, nagyon jó. Meghozzuk el. Jó. És mehet a hasizom, gyerünk. 3, 2, Nagyon jó. 1, és orrod. Próbálj meg az orrodon. Hallod. Légzés ne essen szét, jó? 4, 5, 6, 7,
8, 9, és a 10. Jó, egészkor kezdesz. Gyere, 5, 4, 3, 2, 1, mehet. Mehet. 5. kör. Nagyon jó. Ez már a véghajrá. 1, 2, 3, Ez az, gyerünk ki mi. 4, gyorsul az idő. Gyere. 5, 6, Gyerünk, gyerünk. Tartod a tempót, gyere. 7, gyere, ne eszél. 8, gyere, ne eszél, ne eszél. 9, még egyet, még egy kell, 2 perc van hátra. Jó, Oda sétál és mehet is. Gyerünk. kezd el, mert most kell nyomni mindegyik. Gyere, neked is most kell nyomni, mehet. Gyere, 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 gyere. Most kell kiadni. Gyerünk ki mi. Gyere, Imi, gyere, vele kell kezdeni. Sőt, Szuper, és jössz vissza, gyere, gyere, gyere. gyere. Dara. Nagyon jó. Meg. Jó. És egyből hasizom, leteszed és már kezded, gyere, gyere, gyere. Gyere, Imi, gyere, másfél perc, kezd el. Orrodom. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, és a 10. Gyere, most már ajándék, gyere. Menjen. Ez az. 7. kör. Egy. Nagyon jó, pörgesd meg. 2. Gyere, aki 1 perc a hát. 3. Gyere, így be kell fejezni ezt a kört. 4. Gyerünk. Gyere. 5. Ezután már jó lesz. 6. Gyere. Jó volt. 7. Csajok, lehet szurkolni. 8. Gyere, ez a 8. Még 2 kell. Még egyet, ez a kis, még egy, és vissza. Gyere, Imi, gyere. Gyere már, csak egy. Gyere. És tolsz oda a súlyért egyből. Jó. És egyből Kezd el. vissza kell érni. Gyere. Kezd el, Imi. Gyere, nyomjad, kezd bele a bőrésbe. Gyere. Nyomod. 11 másodperc. Vissza kell érni. Gyere vissza, gyere már. Kezd el, meg kell fejezni. 5, Gyere. 4,